Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángoknál. Az ikerlángok jelenlegi helyzetére kérünk most, úgyhogy mi a helyzet ennek az ikerláng párnak a kapcsolatával jelenleg. Hogy áll ez a kapcsolat? Hogy áll ez a kapcsolat? Kijött rá a bíró, a féltékenység, az özvegyasszony, a szomorúság és a levél. Hát ez a bíró és a féltékenység azért nekem arról beszél, hogy itt jelenleg egy nagy döntési helyzetben vannak, ez a kapcsolódás egy olyan helyzetben van, és ráadásul úgy gondolom, hogy a női fél, ő nagyon szomorú és magányosnak érzi magát. Nagyon szeretne kommunikálni, de úgy gondolom, hogy ez pillanatnyilag nem. Úgy tűnik, mintha ez nem lehetséges, nem volna lehetséges, vagy nem nagyon működik köztük a kommunikáció. És a bíró, az pedig azt jelenti, hogy mintha egy fordulóponthoz érkezett volna ez a kapcsolat, ahol dönteni kellene arról, hogy hogyan tovább, de sok félelem is van itt benne, hogyha tovább megyünk, akkor mi lesz, ha elengedjük egymást, akkor mi lesz, tehát ezért rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez a félelem. Mi ez a félelem itt? Kijött rá a ház, a szerencsétlenség, a vágy és az üzenet. Hát arról van itt szó tulajdonképpen, itt a szerencsétlenség és a vágy, ez egy nagyon tüzes, szenvedélyes vágyakozásról beszél, és a döntés következményeként fél az az egyik lehetséges félelem, hogy ez a meglévő vágy kettejük között, ez valahogy nem jó irányba fog menni, illetve más esetben pedig arról van szó, hogy kellene erről beszélni, de a bíróra is kérek rá 2 lapot. Igen, de pedig a gondolat jött ki, és az ajándék, tehát a férfi tag itt viszont a pár férfi tagja, ő viszont nagyon gondolkodik ezen, hogy ezt a kapcsolatot, hogyan ne kellene elengedni. Ugyanakkor a nő azt pedig már gyászolja. És megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a szomorúság, miért gyászolja ő már ezt a kapcsolatot. Kijött az állandóság, a halál, az utazás és a szerelem. Azért, mert azt gondolja, hogyha itt az a döntés születne, hogy megszűnik ez a kapcsolat, akkor az a szerelmük végét jelenteni. A férfi részéről pedig pontosan nem ezt érzem. Tehát itt azt hiszem, hogy ezeknél, akiknek most a helyzetét látjuk, itt az a helyzet, az a pillanatnyi állapot van, hogy a nő már síratja, hogy vége a kapcsolatnak,
ugyanakkor a férfi az meg próbál valami megoldást találni arra, hogy ne legyen vége ennek az egésznek, mert ő neki ez egy ajándékkapcsolat, ez egy nagyon tüzes, egy nagyon szenvedélyes, és nagyon fél attól, hogy ez az elmúlik, hogyha ők úgy döntenek, hogy megszűnik a kapcsolat köztük. Tehát én nekem most egy olyan állapot jön ebből, hogy beszélni kellene erről, és mint ahogy itt a sor végén a levél, meg itt az üzenet is ott van, hogy beszélni kellene egymással erről, hogy ki mit gondol, tehát hogy őszintén, és nem a nőnek például nem a saját gondolatai, meg hogy hogy így viselkedett, meg ezt mondta, az azt jelenti. Tehát ne az ő mintái alapján gondolja azt, hogy mit jelent, hanem kérdezze meg, hogy akkor ez mit jelent, vagy te erről mit gondolsz konkrétan. Így elsőre ez jött nekem, de akkor megnézzük azt, hogy ők hogyan gondolnak egymásra. Amikor egymásra gondolnak, ők hogyan gondolnak egymásra ebben a ikerláng kapcsolatban, ők hogyan gondolnak egymásra. És akkor úgy fogom kérni, hogy 3 a férfi részéről és 3 a nő részéről. Tehát ez az ikerláng párnak a férfi tagja hogyan gondol a nő tagra. 3 kérnék szépen az ő gondolatairól. 3, hogyan gondol a férfi a nőre. És a nő a férfira. És a nő a férfira. A férfi a nőre arra kijött a vágy, a veszteség és a gyermek. És ebből nekem az jön most, hogy a gondolaton, azon gondolkodik, ez nagyon passzol az előbbihez, hogy ahhoz, hogy ne szűnjön meg ez a kettejük között lévő kapcsolat, amit itt vágyal, tehát ő egyelőre csak ilyen felszínes kapcsolatnak gondol, ezért egy valami újítás kellene, egy új kezdet, egy megújulás volna itt szükség, és mit jelent, milyen megújulásra gondol, itt a gyermekre kérnék szépen, hogy mi az, amin ő gondolkodik. Milyen megújuláson gondolkodik ő? Hát kijött a szerencsétlenség, az örvendezés, a házasság és a tolvaj, és amennyiben itt a férfi részéről van egy kapcsolat, akkor azt gondolja, hogy az lenne az új kezdetnek az alapja, hogyha az a kapcsolat az úgy eltűnne, azt, hogy valahogyan ellopnák az ő életéből, mert egy nagyon tüzes új kezdetre vágyna, jó, vidám kezdetre vágyna, de még megkérdezem, hogy a veszteség mit jelent itt az ő oldalán. Hát itt az ajándék és a szerelem jött ki, tehát hogy ő úgy érzi, hogyha itten ez a kapcsolat megszakadna, akkor az neki mindenképpen egy nagyon nagy érzelmi veszteséget is jelentene.
És akkor a nő részéről megnézzük, hogy mit jelent, vagyis hogy ő mi jött ki. Itt a szerencse, a pénz és a hamisság jött ki. Tehát a nő úgy gondolja a férfiról, hogy ő nem mindig mond igazat a dologgal, tehát az érzéseivel, a dolgaival kapcsolatosan. A pénzzel kapcsolatban sem mindig őszinte, viszont azt gondolja, hogy a férfi szerencsés, végül is valahol lehetséges amiatt, hogy ő még mindig kitart mellette, lehetséges, hogy az életkörülményei miatt gondolja a szerencsésnek, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencse az ő gondolataiban, a nőnek a gondolataiban. Mit jelent itt a szerencse? És a hamisságra is kérek. Jó, tehát a szerencsére kijött a bíró, a lelkész, az özvegy férfi, a hamisságra pedig a remény és a levél. És azt gondolom, hogy ez a nő úgy véli, hogy az ő ikerláng párja az mély lelki bizonytalanságban van, nem tudja eldönteni, hogy mit is tegyen, hova is és hogyan forduljon, viszont a hamisságra kijött a remény és a levél, az pedig azt jelenti számomra, hogy időnként a férfi hamis reményekben ringatja magát. Tehát itt az előbb is, amit láttunk, hogy a férfi részéről kijött, hogy úgy gondolná azt az újrakezdést, vagy az új kapcsolatot, hogy ottan csak úgy eltűnik, tehát ezt a nő sokkal reálisabban látja, hogy ez nem fog csak úgy eltűnni, azért kellene tenni a férfinak valamit, nem csak így kívánni, és akkor majd jön a dzsinn és teljesíti, vagy az aranyhalacska. Tehát itt a nő szerintem reálisabban látja a dolgokat, viszont a férfi az, aki nagyon folytatni akarja. Mert a nő részéről egyáltalán nem azt látom, továbbra sem, hogy ő azon gondolkodna, hogy hogyan lehetne ezt folytatni, hanem inkább a férfinak a negatív dolgait szidja, vagy nem szidja, hanem azt látja meg, és nem veszi észre, hogy a férfi közben pedig nagyon is szeretné ezt a kapcsolatot megtartani. Tehát, hogy ami az előbb is kijött, hogy a nő az már gyászolja a kapcsolatot, a férfi meg agyon rajta, hogy lehetne ezt továbbvinni. És ez most is ugyanígy kijön itt a gondolatoknál, ugyanez a felállás, hogy az egyik gyászolja, a másik meg próbálkozik ezt megtartani. Jó, akkor lássuk, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Milyen érzéseik vannak egymás iránt. Lássuk az ő egymás iránti érzéseit, ugyanígy 3 lapot kérek, 3 a férfira és 3 a nőre. Kérlek benneteket, hogy úgy vegyétek magatokra, ahogy ez rátok jellemző, tehát hogyha te férfi néző vagy nő, vagy szóval, hogy mindenki úgy magára. És akkor lássuk, hogy mit érez a férfi a nő iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő a férfi iránt mit érez?
a férfi a nő iránt, ott kijött az ellenség, az örvendezés és az özvegy férfi. Ez, hát ahhoz képest, hogy érzelmekre kérdeztem rá egymás iránti érzéseiknél, hát itt nagyon nincsenek érzések. Ez az örvendezés, ez egy nagyon felszínes valamit jelent. Az ellenség itt a férfi részéről, itt kettősséget jelent az ő érzéseiben. Olyan kettősséget, hogy szereti is, és nem is tudja, hogy mit kezdjen vele. Vagy pedig, tehát ilyen kettősség dúl benne. Nagyon érdekes, rákérdezek erre, hogy mit jelent itt a magányos, tehát az özvegyember. És az ellenségre is rákérdezek. Az özvegy férfira kijött a hűség, a tolvaj és a lelkész, és az ellenségre pedig a szomorúság és az üzenet. És az egymás iránti érzéseinknél a férfi részéről a szomorúság, tehát őnála most jelenik meg már az érzés szinten, hogy az elválásnak az elválás esetén az a nagy mély szomorúság, és vagy hát lehet, hogy már ugye megtörtént ez az elválás, van akinél, és hogy erről, hogy a beszélgetésekkel kapcsolatosan is, hogy az is olyan szomorúsággal tölti el már, hogy ilyenekről beszélgetnek, mint ami az előbb is ott kijött, hogy dönteni kell, és a gondolataiknál is, hogy hogyan oldják meg ezt a helyzetet. De itt nem mutatja, hogy nagyon mély érzések vannak, viszont mégiscsak lehetnek, mert a lelkész az viszont kijön. Tehát a férfi részéről biztos, hogy van mély lelki kötődés, még akkor is, hogyha ezt nem biztos, hogy be akarja vallani. A nő részén pedig kijött a látogatás, a gyermek és a levél, és az érzéseknél úgy gondolja, hogy jó lenne újra találkozni, másképpen kommunikálni. Ő neki az érzéseiben ez nyilvánul meg leginkább, tehát ő szeretne találkozni, de kérünk erre plusz információt, hogy mi itt ez a plusz, és a levélre is. A látogatásra kijött a ház és a pénz, és a levélre pedig kijött a remény és a vágy. Tehát itt azért már mutatkozik, hogy a nő részéről megvan a nagyon nagy elkötelezettség afelé, hogy ők találkozzanak, hogy együtt maradjanak. Megvan a vágy is, és a remény is arra, hogy ebből ismét lesz kommunikáció, és minden valahogy kicsit jobban fog menni, mint ahogy eddig ment. A férfi érzéseiben most az nyilvánul meg, amit a nő eddig képviselt. Tehát érzésekben a nő mélyebb érzéseket mutat, mint a férfi, a felszínen pedig a nő úgy mutatja, és úgy gondolkodik, hogy nagyon negatív a férfiról, a férfi viselkedése alapján. És most azt gondolom, hogy
ez a páros, ez nagyon sokat játszik egymás előtt. Ők nem beszélnek őszintén egymással, mert ilyen nagyon felcserélt szerepekkel nem jelennének meg, hogyha ők képesek volnának egymással őszintén beszélni érzésekről, gondolatokról. Én azt gondolom, hogy ez a páros sokkal inkább még ott azon a szinten tart, ahol nem tudták megnyílni valójában a másik félnek, hanem még csak a felszínes kapcsolódásnál tartanak. És én ezt érzem ezekből a lapokból, hogy azért lehetséges az, hogy nem látjuk a másikat, hogyha nem mutatja meg magát egyik sem a másiknak. Tehát, hogy mind a kettő mást gondol, mást érez. Tehát ez a másképp mondjuk, másképp írjuk dolog, ez ahogy a nyelvtanban szoktuk mondani. De most, hogy összeszedtem, itt az alján a szerelem van, tehát van köztük szerelem, csak nem tudnak erről beszélni, vagy nem beszélnek erről, vagy nem akarják még elismerni. Még nagyon óvatosak, talán inkább így gondolnám, hogy ez a pár, ez még nagyon óvatos. De lássuk, hogy a következő 1-2 hétben történik-e náluk valami, mi fog történni ebben a párnál a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. A következő 1-2 hétben az ő kapcsolatuk hogyan fog alakulni. Mit tudhatunk arról, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. És kijött rá a katonatiszt, a szomorúság, a bosszúság, a gyermek és az örvendezés. És akármennyire is szomorúsággal tölti el őket, ez a kapcsolat még mindig távolságtartó lesz. És úgy gondolom, hogy mind a kettejüket ez nagyon zavarja, nagyon frusztrálja, nagyon nem tudják ezt hogyan kezeljék, és még továbbra is csak ott tartanak, hogy jó lenne ezt valahogy megújítani. De rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg itt a katonatisztről, milyen plusz információ a kapcsolat jövőbeli helyzetével. Hát kijött rá a remény, a házasság és a gondolat, és itt azt látom megint, amit már többször is megjelent, hogy a férfi részéről gondolatszinten nagyon is ott van benne, hogy ő reménykedik abban, hogy ebből egy elkötelezett, tartós, hosszú kapcsolat lesz. És mit jelent a bosszúság itt? A levél és a szerelem, hát gyakorlatilag azt hiszem, pont az, amit az előbb mondtam, hogy nincsen meg ez a mély érzelem, kommunikáció köztük. Tehát nem kommunikálják le egymás felé az érzelmeiket, és ez problémát okoz. És hogy nem mondjuk ki. És ezt mind a ketten érzik, hogy ez gond, hogy nem mondjuk ki azt, hogy mit érzek a másik iránt. És az örvendezés mit jelent? Ellenség. Kijött rá a lelkész, az ellenség, a halál, a hamisság és a pénz. És
ez az örvendezés, tehát ez egy új, ezzel kezdtük egy új irányba elindulni, ami egyelőre csak ilyen felszínes, flörtölős, jól érezzük magunkat dolog, de valójában ott van mögötte ez a mély lelki kapcsolódás, ami viszont hát belső vitákat szülhet, belső ellenségeskedést is szülhet, de ez meg fog változni, méghozzá nagyon is meg fog változni, mert azt mutatják itt a lapok nekem, hogy tehát ez a nem teljesen őszinték vagyunk egymással, vagy nem vagyunk teljesen őszinték egymással, ez a helyzet, ez változni fog. És gyanítom, hogy itt azért a közeljövőben lehetőség lesz arra, hogy ezt megbeszéljék, mivel a férfinál is a gondolatban, a reményeknél ez jött ki, a bosszúságnál is az jött ki, hogy nagyon jó lenne beszélni erről az érzésekről, és itt az örvendezésnél is megint csak az jött ki, hogy itt van a mély kapcsolódás, de mind a ketten tudják, hogy itt a háttérben mások vannak, és meg kellene szüntetni ezeket, de nagyon meg kellene szüntetni, és mivel mindkét részről úgy érzem, hogy nagy az igény itt a változtatásra, itt az érzelmekről való kommunikációnál, ezért én nagy esélyt adok annak, hogy hát valami történik ezen a téren, ebben a következő belátható időszakban. Köszönöm szépen, hogyha itt vagy, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy hogyan érint téged, köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, kitartást, szerelmet, minden szépet. Sziasztok!